Nagyon kevés képünk van otthon, ez otthon volt a nappalinkban, és azért itt most egész más értelmet kap. Budavári percek. A Budavári Palota negyed podcast sorozata a városrész múltjáról, jelenéről és jövőjéről. Történelem, történetek, történések. Mindent első kézből, mindent első hallásra, mert a vár jár mindenkinek. Köszöntöm Önöket! Én Lukács Zsolt vagyok, és nagyon örülök, hogy egyre többen követik sorozatunkat, no meg, hogy újra találkozunk. Remélem, mostani epizódunkat is élvezettel fogják hallgatni. Már csak azért is, mert egy nagyon különleges helyre vinném el ma Önöket. Ezúttal is majd a legmagyarabb Habsburg, József nádor nyomában járunk. Történelmi sétánk pedig egy rejtett ajtón át vezet le a föld alá, a páratlan szépségű Habsburg nádori kriptába. Például a 19. század végén ez már meg volt nyitva. A halottak napján mindig megnyitotta a Habsburg család, és akkor 2 napig bárkinek le lehetett ide jönni. És erről vannak ilyen ábrázolások, hogy akkor még szabadon álltak az érckoporsók egy ilyen állványon. Előtte azonban egy kiállítással kezdünk a Várkert Bazár déli palotájában nyílt ébülhat művészeti térben. Vagyok, aki vagyok címmel nyílt meg a különleges tárlat, ami egy válogatás a méltán elismert Jáki gyűjteményből. Az egyedülálló kollekció a magyar képzőművészet 1945 utáni történetét mutatja be. Kalauzunk természetesen Jáki Balázs. Drága hallgatóink, a lépteknek az az oka, hogy Balázsral egy kicsit tanakodtunk, hogy hol is kezdődjék majd a beszélgetésünk itt az ébülhatban, mert hogy amiről beszélgetni fogunk, az egy hatalmas nagy tárlat, úgyhogy ezért is egy picit ráncoltuk a homlokunkat, de most visszajöttünk a kiállítás legelejére. Akkor innen induljunk, Balázs? Én azt gondolom, hogy igen. Röviden be lehet mutatni a Jáki gyűjteményt? Röviden be, de akkor szerintem kezdjük úgy, hogy itt, ebbe a terembe, mert ez 2 szempontból is origója az egésznek. Ugye a gyűjtemény az 1945 utáni magyar képzőművészetet mutatja be, illetve arra fókuszál, és Vajda Lajosnak ez a képe, ami előtt állunk, ez egy kiinduló pontjának tekinthető ennek az időszaknak. A másik nagyon jelentős rész az a Barcsay Jenőnek a fala, akinek ugyan van itt egy 45 előtti alkotása, de az ő munkássága végigkíséri ezt a háború utáni időszakot. Aki ide ellátogat az ébülhatba, az a Jáki gyűjtemény mekkora részével találkozik? Hát darabszámra körülbelül a felével, minőségben a 90%-ával. Milyen fő szempontok alapján válogattatok, Balázs? Eleinte csak személyes ízlés, meg személyes preferenciák, és akkor, ahogy telt múlt az idő, akkor elkezdtünk kicsit tudatosabban fókuszálni arra, hogy egy átfogó kép legyen a gyűjteményben a 45 utáni progresszív festészetről. Akkor merre induljunk? Lépjünk be a következő terembe? Azt gondolom, hogy igen. Tehát a Vajda Lajosról beszéltünk. A következő terem az Európai Iskoláról fog szólni, és az Európai Iskolának ugye a Vajda Lajos egy szellemi atya. Ő ugyan már nem élt, amikor az Európai Iskola indult, de szerintem akkor lépjünk tovább az Európai Iskolához. 1945, tehát a háború vége, és várja mindenki, hogy jön egy szabadabb, jobb világ. És ezért alakul az Európai Iskola, hogy a nemzetközi tendenciákat behozza, megmutassa Magyarországon, és akkor nagy reményekkel elindul, hogy hidat építenek Magyarország és a nyugat között, és akkor most már utólag tudjuk, hogy ez a reménykedés, ez nem sokáig tartott, ez egy pár éves időszak volt. És ezt miként fogták meg a képzőművészek? Hát nagyon vegyesen. Ugye, hogy itt látszik is a falakon, hogy ez nem egy egységes stílusirányzat volt, hanem amit ők láttak akkor külföldön, meg nyugaton, az absztrakt, figurális, mind a 2 irányvonalat próbálták behozni, és egy sajátos magyar ízt adni neki. Teljesen szubjektív véleményt fogsz hallani, nekem kicsit zaklatott. Hát talán azért, amit mondtam, hogy hol vagyunk, a háború épp hogy csak befejeződött. Ha visszatekintünk oda egy picit, arra a falra, az is zaklatott neked egyébként, az 5 kép? Nem. Mert egyébként az is az. Tehát azért ezt a szellemiséget átjárja a háborúnak a borzalma, hogy épp hogy kikeveredtünk belőle. Azok például Kornis Dezsőnek a művei, és van az a kis Bodobács motívum, amire úgy elsőre, ahogy te se, általában nem mondják meg az emberek, hogy ez egy zaklatott dolog, inkább nem tűnik modern. Miközben a valóság az, hogy
ő kint volt a fronton, és egy lövészárokba éppen állt, és onnan kinézett, és látta szanaszét a hullákat, akiken másztak ezek a bodobácsok. Szóval azért, amit mondasz, hogy zaklatott, az úgy az álca mögött talán előbújik ezekből a képekből. Lépegessünk tovább. Itt még azonban neveket légy szíves, mondjál nekünk. Hát Anna Margit, aki előtt állunk, ő szintén egy emblematikus alakja az Európai Iskolának, és talán ugyanez, amit mondtál, elmondható róla, hogy első ránézésre ilyen gyermeki, naív, mókás, vidám, ilyen is eszünkbe juthat, de azért az aklatottság és bőven. Tehát a piros például arra szokták mondani, hogy egy vérrel festett kép, neki a férje meghalt a háborúban, és ezt utána készítette. Nyugodtan válogass kedvedre egyébként, amit szívesen ajánlasz figyelmünkbe. Én lehet, hogy azt gondolom, hogy akkor az Európai Iskoláról forduljunk egyet át a túloldalra, az úgynevezett iparterv generációra, akik azért egyenesen következnek az Európai Iskolából. Ugye ez már 68-69-ben vagyunk, amikor kicsit oldódik már az a politikai légkör, de hát azért még a kommunizmus mélyen történik minden, amikor a hivatalos kultúrpolitika az volt, hogy csak életképeket, munkásokat, ezt az úgynevezett szocialista realizmust lehet festeni, és akkor alakult ez a csoport, akik az Európai Iskolán nőttek föl, de már egyel tovább léptek. Ők is látták a nyugati, az amerikai pop-art műveket, és itt is különböző stílus irányzatok, de együtt összeállva mégis egy egységet alkottak iparterv néven. Ez az iparterv név ez úgy jött, hogy volt az iparterv vállalat, aminek volt egy nagy aulája, és ott ők rendeztek egy kiállítást, arról nevezték el őket iparterv csoportnak, ami aztán sokáig nem volt nyitva, mert ugye bezáratták. Mert hogy ez a fajta festészet, meg vizualitás nem fért bele a kultúrpolitikába akkor. És meddig működött egyébként? Hát két kiállításuk volt, 68-ban és 69-ben, de mind a kettőt bezárták. Szemezgetünk, drága hallgatók, mert ha majd ellátogatnak ide az Able 6-ba, akkor látni fogják, hogy gyakorlatilag órákig lehet időzni egy műalkotásnál is. Igen, tehát itt az ipartervből talán 3 olyan mű van, amit ki kellene emelni. A Bak Imrének a Marikája, ezt az előbb beszéltünk róla, hogy nyilván ez az amerikai pop-art hatás érvényesül rajta, a Nádler István és a Keserű Ivonának ugyancsak iparterv időszakban készült műve. Na talán éppen ennél az alkotásnál adja magát a kérdés, hogy új életre kell a gyűjtemény, amikor egy ilyen közegbe kerül? Abszolút. Ez a kép például, nagyon kevés képünk van otthon, ez otthon volt a nappalinkban, és azért itt most egész más értelmet kap. Na, és az mennyiben lesz más? Hát egyrészt az, hogy kontextusba kerül a többivel, és azért így egymás mellett soha nem láttuk őket, miközben ezek, így akárhova nézünk, ők tudnak egymással beszélgetni, mert mindegyik valahogy reflektál a másikra. Ez ugye otthoni környezetben nem jön vissza. Hogyan lehet megteremteni egy ilyen léptékű gyűjtemény koherenciáját, Balázs? Hát gyűjtői szempontból sok idő, hát nehezen, röviden, de azért, amit itt látsz koherencia, ebben nagyban benne van a kiállítás kurátorának a munkája is. Tehát azért az, hogy vannak egymás mellé rakva, milyen ritmusban, az egy teljesen új értelmezést ad neki. A kurátornak mi vezette a kezét? Hát pont itt álltunk meg, ahol beszéltünk arról, hogy a kelet-nyugat között hidat képeztek az európai iskolások. Ez volt a fő gondolat a rendezésben, hogy alakult a kelet és a nyugat kapcsolata a magyar művészetben a háború utántól napjainkig. Neked egyébként tetszik? Nekem nagyon. És nem csak hivatalból, hanem... Jó, arra kanyarodjunk tovább? Elképesztő labirintus jellege van egyébként az Able 6-nak, rendkívül izgalmas, és azt gondolom, hogy ez a fajta a wow-ot azt már megszokhatták a hallgatók, ez a fajta labirintus jelleg szerintem még extrán hozzátesz akármely, vagy éppen ezen kiállításhoz is. Hol vagyunk, Balázs? Hát ez a fő, legalábbis méretre a főterme a kiállításnak. Ide helyeztük el a 60-as, 70-es, 80-as, 90-es éveknek a figuratív
törekvéseit. Ugye a nevében is benne van, meglátszik is, hogy itt már nem absztrakt művekről van szó, hanem megjelennek a valós figurák a festményeken. Központi falon a Csernus Tibornak a műterem udvara van, ami egy külön poén itt ezen a helyszínen, hogy egy bérház belső visszaköszön a bérház belsőben. Ha bentről indulunk kifelé, ők Anna Margit, akit már kint is láttunk, neki későbbi 60-as évekbeli művei, amikor elkezdett ilyen népművészeti motivumokat belevinni a művészetébe. A bábú, mint ilyen alap megmaradt, amit kint is láttunk, de felöltöztette népi, meg báb figuráknak őket. Ha jól láttam, ez pedig egy méretes Bukta Imre alkotás. Igen. Bukta Imre, meg ugye hát úgy szokták mondani, hogy ő a magyar vidéknek a performance művésze, és neki egy emblematikus darabja, a sok százezer gyufából kirakosgatva. Hihetetlen, ehhez közelebb kell lépni. Igen, és ezért kell kiállításokra járni, drága hallgatók, és nem megelégedni albumokkal. Uram, bocsánat, elnézést kérek az albumszerkesztőktől, de hogy egészen más képet nyújt élőben egy alkotás, amikor az ember, ha nem is annyira szigorúan testközelből, de sokkal közelebbről veheti szemügyre. Mögöttünk pedig egy sokkal színesebb alkotás, Molnár Sándor műve. Ennek a műnek mi a története, Balázs? Hát magának a műnek a történetet sajnos már nem tudjuk, a művésztől megkérdezni, mert ő tavaly meghalt. Ő volt az egyik utolsó nagyöreg ebből az iparterv generációból. Ami még róla elmondható, hogy az első teremben láttuk a Barcsay Jenőt, aki nem csak mint művész, hanem mint pedagógus is jelen volt ebbe a térbe egész életében. Ez ugyanez igaz Molnár Sándorra is, aki szintén tanított, diákjai voltak, sok festő nőtt föl a keze alatt. A nagy különbség kettőjük között, és ez talán látszik a képen is, hogy ő azért egy sokkal harsányabb figurája volt a magyar művészetnek, és ahogy én tudom, ezt a diákjai is érezték, hogy ő azért sokkal keményebben fogta őket, és nem engedte annyira szárnyalni. Hát az ott kifejezetten már romantikába hajló alkotás, bocsásd meg a laikus hozzáállásomat. Ő szintén Csernus Tibor, ugyanaz, aki a műterem udvart elkövette. Ez egy korábbi képe, 75-ben készült. Róla azt kell tudni, és ez talán ebbe a képbe tetten is érhető, hogy Magyarországon járt a főiskolára. Bernát Aurél kedvenc diákja volt, a legtehetségesebbnek tartotta. Valószínűleg, mint technikailag, mint festő, ő is a korszaknak a legtehetségesebb művésze. Viszont ő nem sokáig bírta azt a kultúrpolitikát, amiről már beszéltünk, és elköltözött Párizsba. És ezt a képét már ott festette. Úgyhogy talán ezt is érzed rajta, hogy egy kicsit más az aurája már, mint egy itthon készült képnek. Abszolút, most már, hogy elhelyezted. A következő terem lesz a geometrikus tendenciáknak hívtuk ezt a termet. És aki belép, meg fogja érteni, miért. Itt látjuk a 60-as évektől, mondanám, hogy napjainkig, de azért nem, mert 90-nél megállunk, hogy a geometrikus festészet az hogy alakult, hogy változott. Itt az első falon szintén Barcsayval indulunk, aki, ahogy mondtam, ő végig kíséri a kiállítást, és itt nagyon jól lehet látni, hogy ő elindult egy természetelvű festőként, közben tanított, az anatómia tanszéknek volt a vezetője, tehát ő orvosi pontosságú rajzokat is csinált csontokról, izületekről, tehát egy iszonyatos tudású festő, grafikus volt, és akkor az évek alatt eljutott odáig, hogy így redukálta a festészetét. Igen, ezt nekem már tanították művészettörténészek, már hogy fejben, hogy ahhoz, hogy valaki egy vonalat meg tudjon úgy húzni, ahhoz nagyon sok vonalat kell előtte meghúzni. Igen, tehát ha azt megnézik a kedves hallgatók, vagy te, hogy ő hogy tudott rajzolni, akkor nem fogják azt mondani, hogy ilyet én is tudok csinálni. Jó, lépjünk át a geometriák világából. Hát ezt úgy hívtuk, hogy konceptualista és új szenzibilitás terem. Jó, bonyolult elnevezés. Bonyolult. Az új szenzibilitás az, hogy ha történetileg jövünk tovább, hogy a geometria volt egy uralkodó időszak a 60-as években, és utána jött egy átalakulás, hogy térjünk vissza a festőiséghez. Ez így szokott lenni, egyik oldalról mindig átbírunk a másikra. Ezek így váltogatják egymást, itt visszatérünk a festőiséghez, meg a gondolatisághoz. Tehát itt a konceptualizmus, hogy a koncepció benne van mindegyikben. Itt nagyon fontos a műnek nem csak a megjelenése, hanem a gondolat, ami mögötte van, meg amit ki akart fejezni ezzel a művész.
Itt például erről tudunk egy jó Rá is akartam kérdezni Pajzs Lászlóra, igen. Tehát Pajzs Lászlónak ez a posztimpressionista festő Nejloninge című műve. 1970, visszatérünk megint oda, amiről már beszéltünk, hogy kultúrpolitika mit várt el. Volt akkor ez a képzőművészeti zsűri, ami eldöntötte, hogy ki állíthat ki, mit állíthat ki, hol állíthatja ki. Ő bombázta őket a dolgaival, hogy ezt szeretné kiállítani, és mindig visszadobták, hogy nem. Posztimpressionista kép kell, munkás kell, életkép kell, és akkor belőle ez jött ki, hogy fogott egy vakrámát, és nem egy vásznat feszített föl rá, hanem egy gagyi nejloninget, és azt mondta, hogy akkor itt van a posztimpressionista festő nejloningja. Persze nem tudta kiállítani. Ismét egy balkanyar, és megérkezünk Hát megérkezünk talán a legcsendesebb, vagy legkedvesebb terembe, ahol hát mi úgy neveztük el, hogy a magányos alkotók, akik nem tartoztak semmilyen csoportba, hanem egyedül alkottak ebbe az időszakba. Tóth Menyhért, tehát emelném ki közülük, aki vidéken alkotott, és talán a legegyedibb magyar festő. Tehát ő hozzá analógiát külföldön bárhol találni nem igazán fogunk, vagy lehet. Tóth Menyhért, ő egy teljesen autonóm személyiség volt, őt nem érdekelte semmi. Ő egyébként dolgozott is mezőgazdaságban, földet művelt, és ő azt festette, ami benne volt a lelkébe, és kiadta magából, és nem érdekelte, hogy ki mit mond, milyen irányzatok vannak, amit ő akart, megérzett, azt lefestette, és azt szerintem átjön ezeken a képeken. Akkor azt javaslom, hogy tengelyesen induljunk vissza, és közben annyi gondolkodásidőt hagyok neked, hogy egy darab művet válasz ki, Balázs. Igen? Mindkedven? Így van, így. Fú. Ennyi gondolkodásidő. Hát talán a Barcsainak a legelső képe az első teremben. Jó, akkor odáig visszasétálunk. Melyik az a kép? Barcsai Jenő fiú. Nem tudom megmondani, hogy miért kedvenc. Szóval ez így. Ami nyilvánvaló róla, hogy az nekünk most nincs itt, de szintén utána lehet nézni, hogy Barcsai 30 előtt milyen képeket festett, ott lehet találni tájképeket, tehát ilyen hagyományos, klasszikusnak mondható képeket, és ezen a képen, meg ebbe az időszakában, amit ő utána egyébként megtagadott, volt egy sorozata, amit utána meg is semmisített. És ez is abba tartozott, hála Istennek ő valamiért megmenekült. De ami fontos, és látszik rajta, hogy itt kezdett el struktúrákba, meg geometrikus elemekbe gondolkozni, és átalakítani a képeket, ami aztán látjuk, hogy a végén eljutott egy vonalig. Jó, tehát van egy kedvenc képed, de nem tudod megmondani, hogy miért. Nem, valamiért Akkor zárásképpen még Balázs, arra kérlek, hogy egy használati utasítást szeretnék kérni azok számára, akik ellátogatnak ide az Ébul 6-ba, és mondjuk nem feltétlenül nagy ismerői a hazai képzőművészetnek. Hát egyrészt ajánlanám nekik, hogy lesznek tárlatvezetések. Gondolati mankó szerintem annyi, hogy azt végig gondolni előtte, hogy 45 és a rendszerváltozás között mik történtek Magyarországon, és vajon arra, hogy reflektálhatott egy művész, aki nem akart belesimulni abba a szocialista rendszerbe. Nagyon szépen köszönöm. Én köszönöm. Jó, akkor odáig visszasétálunk. Melyik az a kép? Barcsai Jenő fiú. Nem tudom megmondani, hogy miért kedvenc. Szóval ez így. Ami nyilvánvaló róla, hogy az nekünk most nincs itt, de szintén utána lehet nézni, hogy Barcsai 30 előtt milyen képeket festett, ott lehet találni tájképeket, tehát ilyen hagyományos, klasszikusnak mondható képeket, és ezen a képen, meg ebbe az időszakában, amit ő utána egyébként megtagadott, volt egy sorozata, amit utána meg is semmisített. És ez is abba tartozott, hála Istennek ő valamiért megmenekült. De ami fontos, és látszik rajta, hogy itt kezdett el struktúrákba, meg geometrikus elemekbe gondolkozni, és átalakítani a képeket, ami aztán látjuk, hogy a végén eljutott egy vonalig. Jó, tehát van egy kedvenc képed, de nem tudod megmondani, hogy miért. Nem, valamiért Akkor zárásképpen még Balázs, arra kérlek, hogy egy használati utasítást szeretnék kérni azok számára, akik ellátogatnak ide az Ébul 6-ba, és mondjuk nem feltétlenül nagy ismerői a hazai képzőművészetnek. Hát egyrészt ajánlanám nekik, hogy lesznek tárlatvezetések. Gondolati mankó szerintem annyi, hogy azt végig gondolni előtte, hogy 45 és a rendszerváltozás között
mik történtek Magyarországon, és vajon arra, hogy reflektálhatott egy művész, aki nem akart belesimulni abba a szocialista rendszerbe. Nagyon szépen köszönöm. Én köszönöm. Ja, azt mondják, hogy amikor már érezte, hogy meg fog halni, akkor a halálos ágyán azt mondta a József Nádornak, hogy ne felejts el szerelmes Józseffel. A folytatásban pedig akkor rejtett ajtón át egy más világba. Titkok, történetek és holtak. Epizódunk második felében a Habsburgok és holtak elnevezésű budai vársétából kapunk is ízelítőt. Aki pedig mesél nekünk, ő Czakó Borbála idegenvezető. Nos, drága jó hallgatóink, az az igazság, hogy már számtalan izgalmas és látványos helyen volt alkalmam járni a Budavári Percek podcast sorozatának készítése során, de ahova most visznek engem, hát az azt gondolom, hogy mindent felülmúl, ugyanis egy kifejezetten rejtettnek mondható, ha nem is titkos, de az átlag laikus szemlélő számára mindenféleképpen rejtett ajtón jöttünk be a Nemzeti Galériában, benne, és egy kopogós lépcsősoron vezetett le utunk. Kalauzunkat, Czakó Borbálát arra kérem, hogy definiáljuk, hogy akkor hol vagyunk, Borbála. A Habsburg nádori kriptába érkeztünk le ezen a rejtek ajtón keresztül. Hát helyesebben, ahova leér először az ember a lépcsősoron, az a kriptának a szentélye. 3 részre tagolható tulajdonképpen. Ez a szentély, ahova érkezünk először. A következő terem az régen a ravatalozó volt, és csak a belső harmadik terem a tulajdonképpeni nádori sírbolt. Különleges atmoszférája van, és hát nagyon izgalmas történetek várnak itt lent rá. Milyen paraméterei vannak ennek a kriptának? Ugye a középkorban általában a templomoknak a szentélye alatt alakították ki ezeket a kriptákat, és akkor már helyben vagyunk, mert hogy itt volt fölöttünk a Szent Zsigmond palota kápolna a barokkorban. Ez a kripta mióta van itt? Amikor Mária Terézia idején kibővítették a királyi palotát, ugye épült egy nagyon szép barokk palota, akkor ez természetes volt, hogy a templomot alakítanak ki a palotában, ugyanis nagyon szerették volna, ha Mária Terézia többet tartózkodik Magyarországon, és néha tölt itt némi kis időt a királyi palotában. Ugye ez a korszakhoz hozzátartozik, hogy mindenki nagyon vallásos, tehát evidens volt, hogy itt a palotában is kialakítanak egy ilyen palotakápolnát, és akkor ezt úgy építették meg, hogy alá kialakítottak egy ilyen kriptát. Ugye Mária Terézia nem jött, megnézte, hogy halad az építkezés, és akkor küldött helyette, maga helyett először apácákat, az angol kisasszonyok rendjét helyezték el itt, utána pedig a Nagyszombati Egyetemet hozták ide. Tulajdonképpen a kriptába az egyetem idejétől temetkeztek. Úgy tudjuk, hogy 10 betemetés történt József Nádor idejéig. Palota személyzetét és az ő családtagjaikat, akik itt dolgoztak, itt éltek a palota területén, hogyha valaki meghalt közülük, akkor őket temették ide a kriptába. Például azt lehet tudni, hogy az első halottak itt betemettek, az a palota felügyelőjének, a Foltár Péternek a csecsemőkorú kislánya volt. Ugye ez is jellemző a korabeli, a magas gyerekhalandóságra, hogy ebből a 10 személyből a fele az kisgyerek. Hol most állunk, ez a szentély? És mit kell tudnunk a szentélyről? Ez egy felszentelt hely most is. Szoktak ilyen megemlékező istentiszteleteket tartani a nádor leszármazottainak, tehát a Habsburg-lotaringiai családtagok tiszteletére. És ez már megépítéstől kezdve egy ilyen szakrális hely. Megmerem kockáztatni, hogy ahogy magának a budavári palotanegyednek a sorsa is, hát nem annyira unalmas. Én azt gondolom, hogy ennek a temetkezési helynek is a történetében vannak kisebb-nagyobb kanyarok. Hát vannak nagyon szép dolgok, ahogyan elkezdik fejleszteni, tehát erről vannak korabeli ábrázolások. Például a 19. század végén ez már meg volt nyitva, a halottak napján mindig megnyitotta a Habsburg család, és akkor 2 napig bárkinek le lehetett ide jönni. És erről vannak ilyen ábrázolások, hogy akkor még szabadon álltak az érckoporsók egy ilyen állványon. Tehát egy elég
sötét, egyszerű kriptát kell elképzelni, és hát ez már az utolsó nádor idején, tehát a József nádor fia, István nádor felvetette, hogy hát díszíteni kellene ezt a kriptát. Jó lenne, hogyha ilyen szép kőszarkofágokban lennének a koporsók. Tehát ugye jött a 48-as forradalom, úgyhogy ez megkésett. Lényegében hát 19. századnak az utolsó évtizedében kezdődik el itt ilyen érdemi munka, amikor bővítik a királyi palotát, ugye először Ébül Miklóst bízzák meg, aztán Haussmann Lajost, hogy tervezze meg, hogy egy ilyen szép, dekoratív nyughelyet alakítsanak ki a Habsburg családtagok számára, és hát döntően az, amit most itt látunk, ez akkor kezd el ilyen szépen kiépülni. Hát egészen 1926-ig zajlanak a munkálatok, és nincsen kész. Nincsen kész? Kész, nem. Arra már nem maradt idő, ezt nem fejezték be, majd ha beljebb megyünk, akkor látható lesz, hogy nem minden ilyen kőszarkofágon van szobrászati dekoráció. Viszont amin van, azon a legjelesebb szobrászok dolgoztak. Zala György, Senyei Károly, Stróbla Lajos. Tehát kiváló minőségű és gyönyörű szép ábrázolásokat láthatunk. Borbála úgy kezdte a mondandóját, hogy vannak nagyon szép történetek. Mikor volt a legzaklatottabb a kripta élete? Többször megpróbáltak, mert általában ez a kripták sorsa, be is törtek. Hát ilyen nagy átjáróház az a II. Világháború alatt volt az ostromkor, és hát utána is néhányan bejöttek, az igazi nagy pusztítás az 1973-ban volt, azok, akik lejöttek, azok nem csak kirabolták a kriptát, hanem gyakorlatilag meggyalázták azokat, akik itt nyugszanak. Merre vezessen az utunk? Hát drága hallgatóink, most a wow is elmarad. Inkább csak egy nagyot sóhajtok. Az ember azt gondolom, hogy egy ilyen történelem által telített térben. Jó, ez a második helység. Ez az egykori ravatalozó, tehát régen itt nem voltak szarkofágok, hanem itt voltak felravatalozva a koporsók. Ha megfigyeli például a színhasználatot, hogyha visszanéz a szentélybe, ott még nagyon sok ilyen melegföldes árnyalatot láthat. Ez a narancsos, barnás, sárgás, ez a fekete dominál. Ugye az még a földi léthez ragaszkodik. Oda kíséri a halottat, a hozzátartozója, ott imádkozik a lelki üdvéért. Ha bejövünk ide a ravatalozóba, itt már sokkal világosabb színekkel találkozhatunk. Ugye egyre több a fehér, hogyha megfigyeli, itt az átjáró fölött látható a Szentlélek szimbóluma, egy ilyen szép galamb formájában, és hát ugye gyönyörű szép a csillagos égbolt, ami a mennyet jelképezi, ahova megy majd a lelke annak, akit ide elbúcsúztatnak, és hát még ilyen szép szecessziós angyalok is vigyáznak rá, és segítenek neki feljutni a mennyországba. Van valami, ami kifejezetten a Habsburgokra volt jellemző egyébként a temetkezéseik során? Ugye a kapucinusokhoz temetkeznek, ugye itt Budán is a fő utcában van kapucinus templom, Vízivárosi Szent Erzsébet plébánia templom, és annak is van kriptája, és hát elvileg, eredetileg itt a József nádornak is oda kellett volna temetkezni, vagyis a családtagjainak, hát volt is, akinek az a ideiglenes helye volt. És akkor az utolsó terem? Ugye hát a központi alak az József nádornak a gyönyörű szép szobra, és az ő szarkofágja, és Zala György munkáját lehet látni, aki nagyon-nagyon szépen megoldozta ezt a nehéz feladatot, hogy hogyan kellene ábrázolni József nádort. Ugye egy ilyen súlyos palástba lehet őt látni, ez a Szent István rendnek a palástja, és hát ilyen féltérdre van ereszkedve, és az egyik kezét ilyen féltőn óvón a Szent Korona fölé helyezi. És hát ez nagyon jól megragadja azt, hogy őt milyen ellentmondásosan ítélték meg. Ugye az ő korában, amikor még élt, akkor a bécsi udvar felé többször érte olyan kritika, hogy esetleg a magyar trónra tör.
És akkor, ha az ő szemükkel nézzük, akkor olyan, mintha nyúlna a koronáért. Viszont hát ő a legmagyarabb Habsburg, aki nagyon sokat tett Magyarországért, és Pest-Buda fejlődéséért, úgyhogy ha mi nézzük, akkor hát védi a Szent Koronát, és hát ezzel Magyarországot. Micsoda gyönyörű szempontváltások egy ábrázolásban. És a többi szarkofág? A második felesége, a harmadik felesége, hát ott hátul még láthatunk egy szarkofágot, ez az első feleségé, de ő nem itt van eltemetve, hanem Ürömön. Ez csak egy ideiglenes nyughelye volt. Óra járásával ellentétesen indulunk el, ha jól sejtem. Habsburg nádorokat, a főherceg nádorokat, illetve hát még az ő közvetlen családtagjaikat, azokat bebalzsamozták. Ugye azért kell őket bebalzsamozni, mert hogy nyitott ravatalon vannak pár napig, hogy a nép lerólja a kegyeletét, és hogy meggyőződjenek róla, hogy sajnos ez tényleg tény, és meghalt. És a balzsamozáskor a belső szerveket egy ilyen rézurnába rakják, ilyen illatosított olajba, amiben ilyen gyógynövények vannak, a szívet meg egy ezüst szelencébe. Ez a szokás, és akkor ugye a belső szerveket teljesen eltávolítják, és akkor magát a holttestet is így belülről kikészítik. Hát ez változott koronként, hogy milyen növényeket használnak, meg milyen technikákat. Merre kanyarodjunk? Az első feleségét meg lehet látni, ugye nagyon szép hölgy, és nagyon-nagyon fiatal. Pál cárnak, első Pál cárnak a legnagyobb lánya volt, és hát a Habsburgok azok általában nem szerelemből házasodnak. Ez a te csak házasodjál, Ausztria, ne háborúzzál. Tehát általában ezt valami politikai érdek diktálja. Hát itt is erről volt szó, hogy a franciák ellen kellett valami szövetséges, és akkor hát József Nádort küldték Oroszországba, hogy akkor építse a kapcsolatokat. De én úgy tudom, hogy ennek ellenére egy nagyon nagy szerelem volt. Pontosan. Ugye akkor még 15 éves csak Alexandra Pavlovna, de iszonyatosan fiatal, és hát egy szerelem első látásra. Tehát megtörténik az a kivételes csoda, hogy ők nagyon-nagyon egymásra hangulódnak, és nagyon szeretik egymást, és hát sajnos nem adatott meg nekik nagyon sok boldogság, sok boldog év. Hány évig voltak ők házasok? Nem volt 2 év. 1799. decemberében kötötték meg a házasságot Oroszországban, és hát Alexandra Pavlovna 1801. március 8-án egy kislánynak adott életet, Paulinának. A kicsi lány az mindössze pár órát élt, és akkor 1 héttel később Alexandra Pavlovna is meghalt. Ja, azt mondják, hogy amikor már érezte, hogy meg fog halni, akkor a halálos ágyán azt mondta a József Nádornak, hogy ne felejts el szerelmes Józsefem. És annyira 14 évvel később kötötte a második házasságát. Tehát, hogy ez ekkora trauma és ekkora tragédia volt az életében. Csak 14 évvel később lett második felesége. Szintén egy nagyon fiatal hölgyről beszélünk, 18 éves, egy anhalti hercegnő, Hermina Mária. Az érdekesség, hogy ugye ő pravoszláv hitű volt az első feleség, a második az református, és akkor a második feleségével 2 évig voltak házasok. Mert hogy egy ikerpárnak, koraszülött ikerpárnak adott életet, Hermina Mária, és ő nem élte túl ezt az egészet. Épésszel szinte már felfoghatatlan innen a 21. századból, hogy tényleg a gyermekágyi halandóság az milyen elképesztően tragikus sorsokat festett a történelem nagy palettájára. Merre kanyarodjunk? Ez egyetlen dupla szarkofág az, ami itt a kripta végében van. Ő József Károly főherceg, és a felesége Coburdi Klotild. Ők nyugszanak ebben a szarkofágban. József Károly főherceg volt József Nádornak a második fia, a harmadik házasságából származó fia. Egy zseniális férfi volt. Tehát egész életében katona volt, tehát őt katonának nevelték, de emellett rengeteg minden érdekelte. Hát például ezt a apukájának a botanikai szenvedélyét, ezt
ezt is örökölte, és akkor ezt tovább fejlesztette. Hát olyan jelentős dolgokat ért el így a nemesítés és a botanika terén, hogy a Kolozsvári Egyetem az díszdoktorrá avatta például emiatt. De amiről ő ismert, hogy őt úgy nevezték a korábban, hogy a Cigányos József, mert hogy őt nagyon érdekelte a roma kultúra. Nagyon sokat tanulmányozta, megtanulta a nyelvüket, és írt egy 641 oldalas cigány-magyar szótárt. Tehát, hogy ő is nagyon sajnálta, nagyon megértő volt velük, megpróbálta őket, ezeket a vándor cigányokat letelepíteni, például a birtoka mellett alakított ki helyet, ahol le tudjanak telepedni, és akkor gazdálkodjanak. Tehát, hogy borzasztóan nagyon sok érdekelte a régészet, hát Alcsúton ásatásokat csinált. Ez egy igazi polihisztor volt. Nekem úgy tanították egyébként, hogy minden egyes Habsburg uralkodónak rendelkeznie kellett valami, hát ha nem is polgári, de kétkezi foglalkozással. Igen, ez valóban így van. Ugye őket úgy tanítják, vagy úgy tanították, gyakorlatilag a gyerekből egy ilyen tökéletes udvari embert kell nevelni. A tökéletes udvari ember az nagyon ért a diplomáciához, ismeri az etikettet, nagyon művelt, nagyon tájékozott, több nyelven beszél. Ugye például ugye József Nádornak német az anyanyelve, de meg kellett tanulnia latinul, franciául, mert az a társalgási nyelv, az a korszaknak az angolja. Hát mivel ő Itáliában nőtt fel, Firenzében laktak, tehát neki olaszul is kellett tanulnia, és amikor ide jön hozzánk, akkor meg elkezd magyarul tanulni. Tehát itt már 5 nyelvről beszélünk, de mindegyiket így nevelik, hogy több nyelvet sajátítsanak el, és valóban ez is egy feltétel, hogy válasszanak maguknak egy polgári foglalkozást, amit kitanulnak. József Nádort nagyon érdekelte a botanika, azt mondják róla, hogy hát 6000 növénynek tudta a latin, meg a német nevét, meg a rendszertani besorolását, és ő ilyen szenvedélyes kertész lett például. Tudjuk, hogy ők nagyon-nagyon jó házastársak voltak, és nagyon nagy szeretetben és szerelemben éltek. Hát többnyire egyébként Alcsúton, és hát nagyon magyar szellemben nevelték a gyerekeiket, tehát minden gyereknek meg kellett tanulnia például magyarul. Coburgi Klotild az gyakorlatilag arra tette fel az életét, hogy a családjáról gondoskodjon, és hogy a férjét támogassa mindenben. A halála előtt mondta azt, hogy nem sokkal, hogy ő sose bánta meg azt, hogy a Coburgi kastélyt az Alcsútira cserélte. Milyen szép történetek. Igen, ami még nekem szemet szúrt, hogy a falakon helyenként olyan, minthogyha képek kereteit látnám, de ezek soha nem voltak, azt gondolom, freskó. Ez a körforma, ugye ez egy szimbólum, ez a tökéletességet, a végtelenséget szimbolizálja, mint amilyen a halál. Ugye láthatunk 4 négyzeteket, ugye az édenkertnek a 4 folyója, a 4 égtáj, a 4 erény. Tehát itt mindennek szimbóluma van, és hát itt van a legtöbb fehér szín, hogyha megfigyeli. Tehát, hogy ez már teljesen a túlvilágra vezet, itt ez az utolsó terem. Még egy ábrázolással gazdagított szarkofágot látok. Igen, ez Strobl Alajos munkája, amit itt lehet látni. József Károly főherceg és Klotildnak a fiát rejti ez a szarkofág. László Fülöpnek hívták ezt a főherceget, és hát mindössze 20 éves volt, amikor vadászbalesetben meghalt. Kisjenőn volt a családnak egy nagyobb birtoka, az ma Romániához tartozik, és ahhoz tartozott egy nagyon nagy erdő, és oda jártak ők rendszeresen vadászni. És hát 1895. szeptember elején ugyanígy vadászni indult a főherceg, elszakadt a társaságtól, és hát egy vadmacskát akart a sűrűben lelőni, de csak megsebesítette az állatot, tehát ugye elsőre nem sikerült végezni vele, és akkor elindult, hogy megadja neki a kegyelemlövést, hát de felhúzva maradt a puskának a kakasa, beakadt egy foákba, és lából lőtte saját magát.
jobb lábszára, az gyakorlatilag hát oda ment a lövés, és hát még annyi volt benne, hogy ő kisántikált az erdő szélére, úgyhogy addigra szilánkosra roncsolódott az egész. Beszállították a kastélyba, hívtak orvost, értesítették a szüleit, és hát úgy gondolták, hogy itt Budapesten kaphat megfelelő orvosi ellátást, ezért adtak neki jó sok morfiumot és felhozták. De a Vöröskeresztnek az Erzsébet kórházába megműtötték, és úgy nézett ki, hogy sikerült a műtét. Tehát, hogy magához tért, beszélt, evett, és akkor így nagyon-nagyon hirtelen, rohamosan kezdett el romlani az állapota. Gyakorlatilag 4 nappal a lövés után ő meghalt. Érdekesség, hogy például voltak olyan vélemények, hogy esetleg orvosi mulasztás történt, tehát, hogy nem tiszta a halál oka. Ezért, amikor ugye említettük ezt, hogy 1973-ban itt egy nagyon csúnya dúlás történik, megtalálhatjuk minden rosszban a jót is. Elindult egy ilyen nagy átfogó antropológiai vizsgálat. Ugye Kiszel István és Hankó Ildikó végezték el itt a holttesteknek az azonosítását. És akkor egy ilyen átfogó antropológiai vizsgálat indult meg. Voltak olyan korábban közkedvelt vélekedések, amiket pont ezzel a vizsgálattal sikerült megcáfolni. És hát László Fülöp esetében ugye pont ez történt, hogy nem történt orvosi mulasztás, egyszerűen egy olyan agresszív szepszist kapott, vérmérgezést, hogy lehet, hogy ma se tudnák megmenteni. Na de hát ne tárjuk fel a kripta minden titkát. Borbál, hogyha valaki ellátogat erre a budai vársétára, akkor honnan indul, és hol végződik a séta? A Hunyadi udvarról indul, és akkor itt ér véget ez a séta. Tehát egy kicsit körbejárjuk ott a palota környékét, hogy megnézzük, hogy milyen volt József nádor idejében a palota, meg hát egyáltalán megismerjük, hogy hol is vagyunk. Meg hát ugye mesélünk József nádornak a munkásságáról, és akkor, ha megismerjük a család életét, akkor megértjük, hogy kerülünk ide a kriptába le a vését a végére. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Nagyon szívesen. A Budavári Perceket hallották. A Budavári Palota negyed podcast sorozatát a városrész múltjáról, jelenéről és jövőjéről. Találkozzunk 2 hét múlva, és persze találkozzunk a várban.